Köszöntöm ma is a Rocktérítő Plus nézőit és hallgatóit, nézőit podcast formában, hallgatóit pedig itt a Spirit FM-en. A mai vendégünk az egyik legjobb magyar szövegíró, Beg Zoli, aki nem utolsó sorban PhD fokozatot szerzett irodalom és kultúratudományból, és utána pedig a tanulmányai a romológia felé fordultak, és most is a Pécsi Egyetemen ezt oktatod. Ez egy olyan csodálatos és komplex pálya, úgyhogy eleve már azok közé az irodalmárok közé tartozol, akik tudományos szinten is művelik ezt a dolgot, míg szerencsére van egy olyan halmaza is, akik csak ilyen impulzív alapon, mint én, de nagyon felnézek azokra, akik ezt kutatják is, és mind a kettőre azért vannak szerencsére jó példák az irodalomtörténetben, és te sokkal többet tudsz ezekből felsorolni, mint én, úgyhogy nem is akarok ezzel versenyezni, hanem inkább azt kérdezném, hogy ugye először képezted magad az irodalomtudományban, és utána fordultál a romológia felé, főleg az irodalomról, illetve a zenés irodalomról, a dalszövegekről, a dalról szeretnék legtöbbet majd veled közösen elmélkedni, és hát ugye ismét mondom a kedves hallgatónak, azért ilyen terjengősek a nem kérdéseim, a hozzászólásaim, mert én magam is inkább egy ilyen karakter vagyok, és nem ezen, hanem azon a végén szoktam ülni, de ezek ilyen beszélgetések vállaltan. Szóval megpróbálok azért most kérdezni. Tehát, hogy miért fordultál a romológia felé, és akkor utána térünk át az irodalomra, a zenére. Úgy mondanám talán, hogy és akkor hadd induljak ilyen egyszerűen, hogy és ez egy naív ügy, vagy hogy mondjam, hogy amikor gimnazista voltam, akkor véletlenszerűen találkoztam a Holdosi Józsefnek a Kányák című regényével. És az volt, hogy valahogy azt képzeltem, hogy ezzel a szöveggel, meg ezzel a szerzővel egyáltalán nem foglalkozunk, szóval nem tudtam, hogy egyáltalán mi ez, vagy mit tudom én. És akkor volt egy nagyszerű tanárom később a Fűzfa Balázs Szombathelyen, akinek mondtam, hogy ez egy nagyon izgalmas szöveg, és nem tudok róla semmit, vagy nincsen ehhez kapcsolódó recepció, vagy mit tudom én nagyon. És akkor azt mondta, hogy hát de az író az Szombathelyi, és ő neki jó barátja, szóval itt lakik a főiskola mögött két utcával, úgyhogy bekopogtam a Holdosi Jóskához, és találkoztam vele, ami csodálatos élmény volt, tehát nekem srácként mondjuk így mondanám, hogy ő volt az első író, akivel így találkoztam, wow. Tudod, hogy olvasod a nevét egy ilyen könyvborítón, és akkor egyszer csak ott áll ő maga. És hogy ez miért fontos ide? Azért, mert a Holdosi egy cigányíró, és ilyen tekintetben egyfajta ilyen romungró életvilágot beszélnek el a regényei, vagy legalábbis abba a térbe íródnak bele az emberi történetek. És ez elkezdett engem valahogy foglalkoztatni. Tehát azt képzelem, hogy nem vált bennem szét ez a fajta érdeklődés, vagy hogy mondjam, hanem inkább az irodalmi szövegben így megsűrűsödött, vagy találkozott. Szóval ez egy ilyen találkozási Bilágos. Hely volt. És a másik talán ilyen emberi értelemben fontos ilyen motivációm az meg az volt, hogy abban az időben, a 90-es években találkoztam a Jónás Tamással, és akkor talán így is írtam le az egyik ilyen könyvben, Megszólalás üres helyet című könyvemben, így is írtam az elején valahogy, hogy az volt a helyzet, hogy ő nagyon hitt abban, hogy költő, de még nem volt az. Én meg nagyon hittem abban, hogy nagyon szép dalokat írok, de még nem írtam. Tehát, hogy én meg rockzenész vagyok, de még nem voltam az. És ott állt ez a két kiforratlan srác, vagy hogy mondjam, és valami véletlen összesodort minket. És ebben a véletlen összesodrásban azóta is sokszor találkozunk, most 2021 nyarán egy közös könyvünk jött ki például, és aminek azt a címet adtuk, hogy Talajgyakorlatok, és az az alcíme, hogy Barátság Almanach. Szóval, hogy valahogy a barátságunkat beszéli el, és azt hiszem, hogy ez a Tamással való megismerkedésem, viszonyom volt a másik ilyen személyes motiváció, és az is mondom, az irodalom felül érkezett, szóval hogyan kezdtem el romákkal, cigányokkal foglalkozni, és ebbe a tudományos térbe hogyan érdekelt ez, úgy mondom, hogy tulajdonképpen innen az irodalomtudomány felől, vagy az irodalom felől érkeztek ezek az alapvető motivációk, vagy inputok eleve.
Igen, én nem is nagyon szeretnék elfordulni a szociológiai tárgykör irányába, de azért a romákról lévén szó óhatatlan, hogy ezt valamennyire érintsük ezt a kérdést, annál is inkább, mert nemrég volt itt nálam Karamell, és vele is érintettük ezt a kérdést, és engem ugye mindig is az átlagnál jobban megindít az, amikor roma művészekkel, roma értelmiségiekkel, magasan képzett személyiségekkel találkozok, és tulajdonképpen meg ez is egy kicsit restelem, hogy miért hatódok meg ettől, miért nem ugyanolyan, mint hogyha bárki más doktor, igen, akárkivel találkozni, de azért ne legyünk álszentek, ennek van előtörténete, és tudjuk is, hogy mi. Szóval miért van az szerinted, romológusként te mit mondanál arra, hogy miért van az szerinted, hogy van egy olyan társadalmi jelenség, hogy mondjuk ezt kimondhatjuk, hogy mondjuk a romák számarányukhoz képest nagyobb mértékben orientálódnak talán sajnos a bűnözői pálya felé sokan, mondjuk a börtönök összetételét tekintve, és ugye ezt azért merem kimondani, mert aztán én tényleg nem vagyok vádolható a rasszizmusnak semmilyen formájával, de én magam is jártam börtönbe például lelkészként, és ugye ezt azért lehetett látni, és hogy hogyan lehetne az ellen, vagy szóval hogyan lehetne ezt a problémát orvosolni, hogy egyrészt azok az előítéletek, amelyek sajnos ezt ki még jobban újra termelik, ki legyenek offolva a társadalomból, megszűnjenek, csökkenjenek, és hogy lehetne azokat, akik mondjuk tényleg mondjuk megszületnek egy cigány soron, és eleve sokszorosan hátrányos helyzetből nagyon kicsi az esélyük, még ha van is bennük, mert miért ne lenne ugyanolyan kiváló tehetség sok minden másra, mint bármely más etnikumban, akkor ezt megéljék. Talán részben azt mondanám, hogy és hangsúlyozom, nem vagyok szociológus egyébként, de hogy amit látok, az nagyjából az, hogy a eleve az történik, hogy amikor a romológia vagy Roma Studies, mint ilyen diskurzus létrejön, annak a, és innen kicsi távolról indulok, ott önmagában az van, hogy azért szerveződik egy ilyen diskurzus tudományos értelemben, mert valami társadalmi szakadás helyet ismer föl. A társadalmi szakadás hely az gyakorlatilag azt is jelenti, hogy valamilyen megképzett, inkább elképzelt etnikus mezők mentén a társadalom különböző tagjai, akár csoportjai, akár egyénei nem férnek hozzá egyenlő módon a társadalmi javakhoz. Legyen ez kulturális, vagy oktatási, vagy gazdasági, és a többi. És ez az egyenlőtlen hozzáférés az, ami a felszínen azt a fajta ilyen érzékelést adja, amiről beszélsz. És ilyen tekintetben tehát az van, hogy nem a cigányokhoz, romákhoz kapcsolódnak a nem ők hozzák létre a velük kapcsolatos negatív állításokat, hanem rájuk olvasódnak ezek, úgy is mondhatnám, hogy ezt a jelöltséget, mint olyat, ezt napi szinten viselik. Hogy mondok egyszerű példát, csak akkor az látszik. Egyszer a Miskolcon csináltam egy továbbképzést, és ott főleg pedagógusoknak, és egy nagyon, úgy mondanám, hogy egy kalandos pillanatban, szóval a szünetben álltunk a piszoárnál, ami egy ilyen kendőzetlenül őszinte pillanat, és akkor ott az egyik a hallgató megkérdezte tőlem, hogy érti, hogy amiket mondok, meg mit tudom én, de hogy alapvetően hogyan tudja akkor elmesélni azt, hogy az egyik ismerősét a diszkóból hazafelé megverték a cigányok. És azt mondtam neki, hogy talán úgy lehetne elmesélni, azon érdemes elgondolkodni inkább, hogy amikor az a jelöltség létrejön, akkor etnicizálunk valamilyen konfliktust. És mondtam, hogy mesélje ezt a történetet nekem most úgy el, hogy nem cigányok verték meg például ezt a fiatal embert, ami nap mint nap ugyanúgy előfordul. Melegos, persze. És abban a pillanatban már nem az történik, hogy egy etnikus dimenzió mentén mondjuk megverték a svábok, megverték a németek, megverték a magyarok. Jó, teljesen világos. Ugye, hanem az történik, hogy egy magas, egy alacsony, és egy már eleve előítéletes besorolás további súlyt kap. Igen, tulajdonképpen létrejön ez a... Én úgy mondanám talán, hogy megtermeltünk a nyilvánosságban egy ilyen etnikus narratívát, ami nagyon szelektív narratíva. Világos. Egyébként ennek a valamilyen
rossz értelmet reciproka is működik, ugye most a saját etnikumról szólva a zsidóság esetében, mert pont az volt a fő vált, hogy túlzottan hozzáférnek a társadalmi kívánsághoz. Ugye ugyanaz a mechanizmus működik. Az is probléma igen. volt. Tehát, de hogy, ettől még, ja bocsánat. Ja, ne, csak annyit akartam mondani, nem akarok megakadályozni, vagy mint csak, hogy azt akarom ezzel kapcsolatban mondani, hogy éppen ezért én azt képzelem, és akkor hadd kanyarodjak vissza egy pillanatra a tudományos diskurzushoz, hogy lehessen érteni azt a diskurzus teret, amiben én gondolkodom, hogy alapvetően az, hogy és talán idézném a Csalók Zsoltot, aki az 70-es években nagyszerű figura volt, és kiváló kutató, és nagyszerű író is, és amikor egy ilyen interjúban a Zsoltot megkérdezték arra vonatkozóan a Csalók Zsoltot, hogy hát milyenek a cigányok, hiszen ő ott kutatja őket, meg minden, akkor annyit válaszolt, hogy a cigányok sokfélék. Szóval, szóval hogy és ez szerintem nagyon esszenciális gondolat. Jó. Gyógyító igen, egy ilyen igen. mondat. Szóval nagyon esszenciális gondolat ez. És ez a nagyon nehéz, tudod, egyáltalán a nemzeti gondolkodásban. De én egyébként, ha itt tartunk, akkor most azzal fejelném meg ezt a, vagy adnék egy új felütést, hogy rendben, tipizálni, és különösen leegyszerűsítő módon tipizálni nemzeteket, azt tudjuk, hova vezet. Igen. De ugyanakkor azt is képmutatás lenne mondani, hogy minden nemzet egyforma. Hát hiszen egyértelműen látjuk a karakterisztikai különbséget. Úgy mondta, igen, hogy ne, hogy igen. A brazilok, a németek, a zsidók, az ugandaiak és a norvégok között. Szóval, hogy hát igen, ezt nem lehet... Ugye, ami a probléma ezzel az, hogyha abszolutizáljuk ezt. Az nagyon tehát, hogy ugye az van, hogy amikor, például az van, hogy mondjuk itt ülnénk mi így ketten, igen. és egymást nem individumként akarnánk megismerni és felismerni, hanem elkezdenénk egymásra aggatni azokat a sztereotípiákat, amiket mint egy közösségi reprezentációban nekünk itten produkálnunk kéne. Így van. És akkor már egyből probléma van. De hogy most, hogy mondtad, hogy itt ült a karamell. A karamell például az egyik órámon a kurzusnak tananyaga. És a kortárs cigány zenekultúrával is foglalkozunk az egyik kurzuson, és ott például, amikor most kezdődött a fél év, és a hallgatókat arra kértem, hogy meséljék el, hogy ezt a kurzust miért vették fel, de úgy meséljék el, hogy értelmezzék, hogy a számukra mit jelent az, hogy cigány zene. És a 21 néhány hallgató mindegyike más módon értelmezte a maga által elgondolt univerzális univerzumot, amit cigányzenének nevez. A mulatóstól a jazzen át, a kortárs poppon keresztül a hip-hopon át, egész az ektomorfig. Szóval, hogy és akkor föl tudtuk ismerni, hogy voltak épp az van, hogy létrehozunk valamiféle, mit tudom én, egy szintagmát, és akkor azt így ilyen etnikus jelölővel ellátjuk, és azt gondoljuk, hogy tudjuk, hogy miről beszélünk. Miközben itt ülünk, ott ültünk ott 20-25-en, és mindegyikünk mást értett ugyanaz alatt a fogalom alatt. Hát igen, ezzel így el is jutunk oda, hogy egyáltalán a nyelv mennyire tudja leképezni azt, amik vagyunk. Egyáltalán például megint egy elágazás. És ez már a szövegírók problémája, hogy itt ülünk, nem? Mennyire? És például, hogyha egy szövegíró mondjuk adott esetben, vagy egy költő egy másik nyelvre szeretni, tehát tényleg egy másik, igen. nem egy azonos nyelven belül is nyelvek léteznek, nem is kevés, igen. de hogyha most mondjuk ezt lefordítjuk egy kortárs másik nyelven, mondjuk angolra, akkor már is szinte a lehetetlennel birkózunk, és hogyha még ezt tovább növeljük, és azt mondjuk, hogy ókori nyelveket szeretnénk visszaadni a mai módon, akkor aztán tényleg és mégis valahogy lehetséges. Hát igen, mert egyszerűen az van, hogy a nyelv úgy az történik, és talán ezért állunk, mindig azt képzelem, hogy bármennyire is tudhatunk más nyelveket, mégiscsak be vagyunk zárva, meg persze ez ki is nyit a számunkra világot, de most így ebből a nézőpontból azért mégiscsak a nyelv által meghatározott, mert a fogalomkészletünk az a nyelv által meghatározott, talán a most ez kocsma tudomány, amit most folytatok, de hogy alapvetően a nyelvi struktúra is ilyen tekintetben valahogy a világhoz való viszonyunkat rendezi,
És azt hiszem, hogy ezzel, ezért aztán végtére is, ahogyan a Kosztolányi híresen mondta, ugye, hogy a fordítás ferdítés, szóval hogy az a helyzet, hogy nem tudjuk nem tudjuk konvertálni egy az egyben azt, amiről szó van. Valami olyasmit meg tudunk ragadni. Emlékszem, a szegedi Maszák Mihály írta egyszer a fordítás nehézségeiről szólva, hogy végtére is hogyan fordítjuk le azt az egyszerű szólást, amely így hangzik, több is veszett Mohácsnál. Egy francia számára. Tehát, hiszen egy olyasfajta történelmi nyelvi és kulturális örökség húzódik meg ebben a mondatban, amelyikkel nehéz másként azonosulni. Szóval, hogy nehéz megérteni a szó szerinti fordítást, nyilván, mint legpontosabb fordítás, valószínűleg egyáltalán nem jelölné le ezt. Képzeld, de milyen gondba vagyok én akkor, amikor azt a soromat szeretném lefordítani angolra, hogy ismerem a dörgést, de mikor lesz itt villám? Hát igen, itt van például. Tehát, hogy igen, mert hogy más referencia pontokon üzemelünk. Abszolút. Tehát, hogy ez nagyon érdekes, hogy mit tudom én, hogy megint ilyen tárgyszerű referenciák legyenek a fordításba, ha beleszaladtunk abban is, az például, tudom én, az Eszterházi egy fölolvasó körúton volt Európában, és meg is van ez az anekdota, vagy hogy mondjam, hogy a Franciaországban olvasta föl talán Párizsba az egyik könyvéből részleteket, és akkor ottan álltak az emberek sorba, és akkor utána aláíratták a kötetet, és a többi, francia fordítás, meg minden, és az egyik ember odalépett hozzá, és azt mondta, hogy nagyszerű a könyv, nagyon élvezte, csak azt nem érte, hogy kik azok a kurucok, meg a labancok. Szóval, hogy ugye egyszerűen azt hittem, hogy az lesz a poén, amit a Woody Allen mondott, hogy olvastam a Háború és békét egy éjszaka alatt, nagyon jó, az oroszokról szól. Igen, tulajdonképpen erről is egy pillanat. Igen, tehát ez is benne van, hogy mik azok és ezzel érdemes számolni, és ilyen tekintetben, ahogyan benne állsz a világban te magad is, hogy nagyon reflektáltan állunk benne, mert tudjuk, hogy miféle referenciák mentén érthető az, amit mondunk, és hogy mennyit kell ezekből a referenciákból. Például nyilván az történik, hogyha a te egyik szövegedet fordítják egy másik nyelvre, akkor egy egészen más apparátust, ilyen referenciapontokat kell lejelölni ahhoz, hogy érthetővé váljon ugyanaz. Hát mikor a Nádasdy megcsinálta most a legújabb Dante fordítást, akkor ugye az történik, hogy a törzs szövegnél szinte több benne a lábjegyzet, amelyben érthetővé teszi, hogy tulajdonképp az a mondat, az a sor mi a fenét is jelent. Szóval... Hát ilyen lábjegyzet nélkül nagyon sok mindent igazából nehéz értelmezni. Igen. Vagyis hát nem azt fogjuk megérteni, amit a szerző vagy aki elmondja, elkívánt mondani. De hát egyébként, hogyha ebből a szempontból megvizsgáljuk, és azért helyezem ezt most ide, mert nem sokára vége van, és remélem, hogy erről akkor megúszunk ennyivel, hogy a politikai térben ehhez képest elhangzó ilyen vezényszavak, most mindegy melyik oldal, pro-kontra, és nem beszélve az obszén, alpári, karaktergyilkos, és hagyd ne folytassam, anyázások és kommentelések és megbélyegzések végeláthatatlan soráról, az mennyire már csak azért is nem csak káros, hanem ostobaság, mert hát nem is azt mondja a másik, amit vélnek, hogy meghallanak. És hát igyeképpen ez aztán még megfejelve a média buborékok és egyebek világával, azt eredményezi, hogy süketeknek a visszhangkamra párbeszéde folyik. Igen, valahogy az az érzésem, hogy úgy mondanám talán, hogy ami miatt leginkább bosszant új nyilvánosságba bevett óriás plakát kampány, az összességében azért zavar, mert azt érzem, hogy, és akár csak nyelvi értelemben is zavar, hogy azt érzem, hogy valahogy zavaróan leegyszerűsíti, és emiatt elhamisítja azt a nagyszerű tágasságát a világnak, amiben élhetnénk. Szóval, hogy a helyére szalagcímeket, vagy ahogy mondod, vezényszavakat, vagy nem tudom mit tenni, az gyakorlatilag nem képez le semmit a valóságból, annak az állítása nem tud
nem tud igaz lenni, mert csak üres állítássá tud válni. Viszont kiválóan szolgálja a mindenkori igen, hatalom érdekeit. Igen, és nagyon sok indulatot hoz létre egy társadalomba, és akkor így egy picit vissza is tudunk kanyarodni az induló elbeszélésünkhöz, hogy gyakorlatilag egy olyan társadalom, ami egyre jobban a megosztások felé az evidens, vagy a legitim gyűlölet kommunikációra épül, az a társadalom nagyon kiszolgáltatódik az egyébként is benne dolgozó előítéleteknek, sztereotípiáknak, szóval ilyen tekintetben nagyon sok vesztese van, feltűnően sok vesztese van. És ez világjelenség. És ez világjelenségként is üzemel. Igen. Itt most elmegyünk egy kicsit zenélni, és én azt szeretném, hogyha most dedikáltan egy Beck Zoli számot játszanánk be, mégpedig az Ernő bátyja címét, mert ez valami félelmetesen szív melengető. Folytatjuk a Rocktérítő Pluszt. Vendégem Beck Zoli, a 30Y frontembere, egyébként irodalomtudós és romológus, és beszélgettünk a cigánysággal kapcsolatos előítéletekről, illetve ezeknek a tarthatatlanságáról, és egy picit érintettük a nyelvfilozófiát, illetve a nyelv sokrétűségét, és ezen keresztül a politikai kommunikációnak a különböző veszélyes válfajait. Na most térjünk át arra, hogy ami engem sokkal jobban érdekel, még ezeknél is, bár ezek is nagyon fontos kérdések, hogy és kíváncsi vagyok tényleg, hogy te mit mondasz, mint kiművelt ember, hogy miért van szükségünk nekünk embereknek arra, amit úgy hívunk, hogy művészet, vagyis amit én úgy definiálnék nagyon egyszerűen, hogy valami, amire semmi szükségünk nincsen, egy fölösleges szükségesség, de tényleg nehéz lenne nélkül lenni, vagy még rosszabb lenne a világ, és nem tudjuk leírni a miben létét igazából tudományos nyelven, a funkcionális nyelv még inkább alkalmatlan rá, és ezért tulajdonképpen önnön létét magyarázza, hogy kell, hogy legyen. Szóval miért van erre szükségünk? Talán úgy mondanám elsőre, hogy és megint ilyen kocsma filozófiába tudom mondani, hogy vagy a személyes elgondolásaimat ennek kapcsán, hogy nem kell ilyen lábjegyzetelnünk most ilyen tudós egységeket, akkor valószínűleg az egyik alapeleme annak, hogy ilyen művészetet csinálunk, szóval, hogy valamilyen alkotásokat hozunk létre, amikre látszólag semmi szükség, az valószínűleg azért van, mert valahogy megkíséreljük megfogalmazni a magunk önazonosságát, szóval valamiféle identitást, hogy ez éppen közösségi identitás fogalmaz-e meg, és ilyen tekintetben például a népköltészet elég izgalmas, vagy ahogyan alakul az emberi társadalmak története, és az individuum, mint olyan megjelenik és felerősödik az individuum egyéni közlése, amelyik közlés aztán többek számára lényegivé válik, vagy ilyesmi. Szóval azt hiszem, hogy az egyik legfőbb funkciója abban van, hogy meg akarunk fogalmazni valamilyen saját állítást a világról. Valami saját, a magunk számára érvényes, és minket is érvényesítő állítást. A másik az, hogy azt hiszem, hogy nagyon szeretünk olyan világokat teremteni, amely világokat a tapasztalati világban nincsenek. És a művészet talán ezt is engedi a számunkra, hogy nem szimplán a világhoz való viszonyunkról beszéljünk, hanem önmagában világalkotók legyünk. Na de ez miért van? Hogy miért szeret? Igen. Miért van az emberben világokat alkotni? Miért van az emberi motivációban ez benne? Hát nem tudom. Igazából önön farkába harapó válaszokat tudok adni rá, vagy hogy mondjam, hogy valószínűleg az ember ilyen. De hogy... Én talán a Rocktérítő kapcsán azt mondanám, hogy ilyennek vagyunk teremtve. Hogy a maga a teremtő egy fantáziadús, csodálatos személy, amely messze a vallásról vélelmezett ilyen haszonelvű rendszerszerűségen messze túlmutató módon teremtett fantáziadús világot, és tulajdonképpen minden művész igazából ebből reprodukál valamit, mert ugye hozott anyagból. Mi magunkból merítünk, meg a környező világból merítünk, de nem a
a kreáció ex nihilo, tehát nem a semmiből hozzuk létre, hanem a már valamiből, de ő viszont így módon, ha nem is a semmiből, de a saját szavából hozta létre ezt. Figyelj, ez az, ahogy mondjam, az elbeszélés hagyományban benne áll, már a tudományos elbeszélés hagyományban is benne áll az hogy a saját Isten saját képmására formált embere tulajdonképpen ugyanazokat ugyanolyan módon kötődik a teremtéshez. És ilyen tekintetben ő maga is teremteni vágyik, vagy teremteni akar. Szóval, hogy valószínűleg ez egy ebben a narratívában bizonnyal fontos, és ezt most mindegy, hogy elgondoljuk-e ilyen értelemben az egyik oldalon Istenként, vagy egyébként azt gondoljuk, hogy van valami a tapasztalati világon túl, sokféleképpen lehet erről gondolkodni, szóval mindenképp van valamiféle transzcendens élményed, de azt képzelem, hogy alapvetően a csak az anyagban gondolkodók számára is viszonylagos evidencia, vagy hogy mondjam, hogy ebből az anyagból gyúrni kell valamit. Ez utóbbit nem érzem bizonyítottnak. Mert nem csak bizonyítottnak nem érzem, hanem logikusnak sem. Megmondom miért. Mert az anyag önmagában tényleg buta. Uh-huh. Tehát nincs benne intelligencia. Az intelligenciát mi vetítjük bele, illetve az élő világ esetében már beszéltünk intelligenciáról, lett légyen szó a legkisebb egysejtűről is, de az élettelen anyagban maximum egy olyan rendszerszerűséget vélelmezhetünk, amelyhez már megértéséhez, vagy feltételezéséhez a mi értelmük szükséges, az viszont meg már, annak az eredetét pedig meg már egy jogsági lánc végén csak valahol valami kezdeti akarathoz persze. Tudjuk vezetni. Úgy mondanám talán, hogy az, és ennyire nagy távlatokban nem látok, de valahogy talán azt mondanám, hogy az az izgalma egy ilyen élménynek, hogy gondolj azokra a szobrász beszámolókra, amelyek arról szólnak, hogy rátekintenek a kőtömbre, és a kőtömben, érted? A kőtömben, de ez a szobrász tekintete, de nem a kőtömből nem magából semmit nem csinál. Persze, ez a szobrász tekintete, de önmagában mégis hogy mondjam, van benne valamiféle élmény, mintha a kő maga, vagy a fadarab maga tartalmazná azt a formát, figurát, jelentést, amelyet a szobrásznak faragnia kell. Szóval szerintem nagyon izgalmas, és persze ez is a transzcendens felé megy, szóval, hogy ezzel nem semmiképpen sem valami direkt anyagelvűséget akarok állítani, hanem... Igen, nem csak nagyon depressziós és fájdalmas, de nagyon fantáziátlan és ötlettelen világkép szerintem. Mm-hmm. De meghagyom mindenkinek a szabadságát, csak úgy érzem, hogy tehát én nem is tudom, melyik gondolkodó mondta már most hirtelen, de talán Spurgeon, egy angol igehirdető mondta, hogy nincs olyan nagy hitem, hogy ateista legyek. Szóval, hogy azt nehezebb, de sokkal elhinni. Viszont akkor a művészet... Talán annyit mondanék hozzá, hogy egyszer egy hitelélő barátommal beszélgettem, és akkor mondtam neki, hogy én nem nagyon vagyok vallásos, vagy tudom én ezt gondolom magamról. És akkor ő azt mondta, hogy és ez egy fontos mondat volt, ami nagyon megragadt a fejemben, és azt hiszem igazabb mondatot mondott rólam, mint én magamról. Azt mondta, hogy lehet, hogy nem vagyok vallásos, de hittel élek. Igen, és ez egy óriási különbség. És azt hiszem, hogy ez egy nagyon nagy különbség, és most, hogy a Vecsei Hasival, a Grecsóval, vagy akár a Szűcs Krisztiánnal dolgoztunk például most a Cseh Tamás Csengei előadáson. Szóval ezek mind olyanok, olyan élményeket mozgósítottak bennem, mondjuk a Grecsó Pilinszky parafrázisa, a Magánapokrif, vagy a Hasival való viszonyunk, vagy a Csengeinek ez az erősen biblikus metaforakészletből való világállítása,
vagy mondhatnám a, akár a Hály Jánost, a Hály Jánosnak, a, ugye Szívemhez szólítom című dalunknak a Hály János vers a szövege, amelyik gyakorlatilag éppen az, hogy éppen azért izgalmas, mert ott a vers énje, hogy hozzak egy egyszerű példát, ott a vers énje úgy fejezi be a vers szöveget, hogy így hangzik a verszak, akik nyilván nem ismerik, hogy így hangzik az első a verszak, hogy nem volt Isten, hogy meggyógyítson, magamtól meg nem ment. És a vége az, hogy olyan kár, hogy nincsen, a vers így fejeződik be, olyan kár, hogy nincsen Isten. Ez a fájdalom, nem az Isten tagadása, hanem annak az énnek, a magára maradottságának a legerőteljesebb. Igen, ez egy visszatérő viszont, gondolat, például a holokauszt utáni zsidóságnak egy alapélménye, igen. De ezt inkább én egy Istennel való peres viszonynak mondanám. Igen. Szóval pont az állítás annak, hogy van. A nincsen, ugye? Így van, a nincsen itt. Tehát az itt, a jelenlévőségének, tehát a hiányának, a hiánya miatti jajkiáltás inkább ez, vagyis sokak esetében, nem tudom, a szívek ismerője az Isten, de sokaknál ez inkább egy ilyen peres viszonynak az állítása, de mi lenne, hogyha itt lenne? Mert azért sokszor itt van, mert azért sokszor hallunk olyan élettörténeteket, beszámolókat, például az enyém is ilyen, amikor ha nem lett volna ott, akkor én már biztos nem lennék most itt. Talán az a helyzet, hogy a te élettörténeted olyan, amelyik abban a tekintetben is, mondjuk így, hülye hangzik a szerencsés, de most hirtelen ennyi, legyen-e mondjuk ez egy ügyetlen szó, hogy az Istenhez, vagy a hithez, Istenhez és Istenhez való viszonyod, az gyakorlatilag, ezt irodalmi tapasztalatként tudom rólad leginkább, hogy az Istenhez való viszonyod az egy nagyon kézzelfogható tapasztalati viszony is lett. Igen, igen. Azt képzelem, hogy vannak azok, akiknek az Istenhez való viszonyban nem adatik meg, talán többen, hogy ez a direkt tapasztalati viszony, mint... Nyilván, és ez nem az én vívmányom, szóval ez egy ajándék. Igen, és ezt igen. Éppen ezért igyekszem empatikusan, de azért azt gondolom, hogy ez az ajándék, ehhez az ajándékhoz azért hozzá tudunk járulni ahhoz is, azzal is, hogy például, hogy erről beszélünk, vagy például olyan kérdéseket teszünk föl dalban, versben, vagy akár egy ilyen beszélgetésben, ami segít ezt az utat hitelesen bejárni, mert sokakat az előítéletek és a neveltetésbeli félreértések tartanak távol, egyáltalán már a kérdésfeltevéstől is. Igen, vagy hát önmagában. De a Heidegger azt mondja, egy nagyon-nagyon találó szóval a mai emberi állapotokra, hogy létfeledés. Vagyis, hogy az ember nem csak, hogy nem kérdez rá a miértekre, a létezésének a miértjére, hanem nem is tartja ezt fontosnak. És hány ember él így? Ha valaki már elkezd kérdezni, az már egy jó, még nem biztos, hogy megtalálta. Igen, önmagában a létezéshez való viszonnyal folytonosan számolni kell. Látod, milyen érdekes? Lehet, hogy a művészet ezt csinálja. A létezéshez való viszonyt babrája, azzal szórakozik, hiszen végtére is bármit írsz, alapvetően az van a fejedben, hogy mégis az annak van egy egzisztenciális tétje. A mondat nem szimplán önmagában jelenti azt a konkrétságot, amelyben benne áll, hanem folytonosan felteszi a beszélőnek, jelesül például neked azt a kérdést, hogy mi a pozíciód, amiben benne állsz, hogyan létezel abban a világban, ahonnan beszélsz. Szóval, hogy mindig a létezés, és azért mondom, hogy szerintem ezek, azt hiszem, hogy akarunk tudni valamit, valami lényegibbet akarunk tudni a magunk egzisztenciájáról annál, mint hogy egyszerűen csak elfogadjuk, hogy vagyunk. Hát remélem, hogy a Kis Kegyed, a Blik magazin és a Bors nagyon sokat fog idézni a gondolatainkból, valószínűleg, és kapkodni fogják, megnő a példányszám ezen a héten. A Rőrik barátom azt mondta, hogy a dal a művészet királynője, vagy a művészetek királynője. Nekem ez egy szimpatikus mondás, persze igen. Nehéz bizonyítani, de gondolom hozzá is közben. De jól esik, mert dalokat írunk. Igen. De hogy tényleg a dalban együtt van a zene, a szöveg, a kettő egy különleges szimbiózisa. Ugye a mai világban a vizualitás is, hiszen a videóklipek
Ben jelenik meg nagyon sok dal. Tehát egy ilyen összművészeti produktum. Szerinted mi a különlegessége, és hogyan születik egy jó dal? Hát úgy mondanám talán, hogy a bár nyilván nem tudok nagyon jó választ adni, inkább csak annyit tudok mondani, hogy van az az egyszerű tapasztalatom, hogy ha bármilyen alkotásra rátekintek most, akkor az van, hogy annak kell, hogy legyen valamilyen viszonya az igazhoz. Most tudom, hogy ez furcsán hangzik, mert nagyon jó. De hogy kell, hogy valamilyen viszonya legyen, és ráadásul kell, hogy kockázatot vállaljon. A maga tévedéseinek a kockázatát leginkább azzal, hogy állít, azzal nyilván mindig számol, hogy az tévedésekkel jár. És ezt a kockázatot bele kell tennünk ezek a kockázatok bele kell, hogy írva legyenek abba, amit csinálunk, mert hogyha nincsen beleírva, akkor ilyen, nem is tudom, akkor előíró vezényszavakká válik a dal. De igazából, amikor egy dal, talán egy jó dal olyan, hogy lehetőséget teremt befogadóként a számomra, például ha egy jó dal, a jó dal a számomra az, hallgatóként vagy befogadóként, amelyik engedi, hogy ezt bejárjam. Hogy olyan, mintha idétlen metaforákat tudok mondani, még csak hamis metaforák végtére is, mert mondhatnám, hogy egy kis házikó kertel, egy jó dal, vagy ilyesmi, de bármi mást is mondhatnék. Alapvetően valami, amit felfedezhetek én magam, mint befogadó, amiben bejárhatok, amiben felismerhetem az értelmezői szabadságomat. Szóval egy irodalmár barátom azt mondta, hogy szerinte egy jó dal olyan, hogy sokfedelű. Így mondta, hogy sokfedelű, sok rétege van, és nagyon sokféle módon lehet megragadni, vagy hozzáférni, vagy dialógusba kerülni vele. Mondok egy jót. Itt voltál velem, fogtad két kezem, visszajössze még hozzám. Gondolom, ebben minden igen. Benne van, amit az előbb. Igen. Hát. Még csiszoljam? Oké. Okay. Igen, na. Dolgozzunk rajta, de... Dolgozzunk. Igen. Ezt én egy konceptártnak tartom igen, a magam igen, részéről. Igen, tehát igen, azt igen. A lehelyezett üres vászonnak, igen, vagy... Igen, vagy igen. De hogy mondom, szerintem valami közepén. Ilyesminek képzelem el, hogy valahogy... Hogy ha dalt írok, azt a dalt eleve nem akarom kisajátítani a magam számára. Azt nyilván, mivel zenekari létezésbe élek, ezért szükségszerűen nem is szoktam erre a kisajátításra, hogy úgy mondjam, módom sincs. Hiszen az van, hogy a dalt egy adott időpillanatban, amikor azt képzelem, hogy a világa valamilyen módon létrejött, akkor azt viszonylag gyorsan leviszem a zenekar elé. Hogy aztán 30Y dalként és 4Beg Zoli dalként legyen jelen. Szóval, hogy és akkor ott elengedem ezt a dalt, vagy hogy mondjam. Egyébként, ha már itt tartunk, akkor miért pont 30Y? A zenekar neve? Igen. Hát figyelj, az kedves idétlen anekdota, egy ideig Szombathelyen éltünk, s volt egy buszjárat, ami a 30Y névre hallgatott, amelyik Kámon és Olat között közlekedett, és érintette a vasútállomást, és az tulajdonképpen a vasúttól az albérletünkig, és vissza ezzel közlekedtünk. Erről írtam valami kis dalt is, talán így kezdődött, busz jön, nyit be, enged, utazom, 30Y, így kezdődött, azt hiszem, az a kis dal akkoriban, és akkor így az volt, hogy jó, de nagyon kifejező hogy aztán, egyébként. Igen, hogy aztán valahogy ez a név, úgy gondoltuk, hogy ez olyan, amelyik nem köti az elbeszélés módjainkat. Hiszen amikor elkezdtük csinálni ezt a zenekart, akkor fogalmunk se volt, hogy mit mondunk és hogyan. Hát kerestük azt, ahogyan egyáltalán megszólalunk. Ez őszinte és szép. És ez talán... Egyébként szerinted mi a rock and roll? Mert én most már azt értem, hogy nem érkezik, hogy a rock and roll már csak egy rokkant troll. De, ez is igaz. De jó állítás. De akkor szerinted mi? Mi volt, mi most, és lesz-e? Hát úgy mondanám, hogy naivan úgy mondanám, hogy remélem, hogy lesz, meg azt is remélem, hogy van. De hogy bizonnyal a
a pontatlan válaszok valamerre arra mozognak, és lehet, hogy ezek a legpontosabbak, hogy végtére is amit és ahogyan csináljuk, tulajdonképpen az. A rock and roll is tele van aggatva maga a sztereotíp elgondolásaival, szóval ilyen tekintetben én például nem vagyok egy ilyen klasszikus rock and roll arc, nem tudom, nem partizok féktelen módon, vagy az viszonylag kontrollált vagyok, vagy ilyesmi. Vannak barátaim, akik sokkal nagyobb rock and roll hősök a backstage-be, nem zenészként, mint én, és alapvetően azon a 90-100 percen kívül, ami a koncert, azon kívül ők nagyobb rock and roll hősök, mint én, szóval, hogy azt képzelem, hogy a rock and rollnak van egy, így mondanám talán, hogy és ezt úgy hiszem, hogy így ezt így, talán közösen is így mondanánk, hogy a rock and rollnak van egy végtelen szabadsága az alkotó felől, az alkotó számára, aki csinálja a rock and rollt, az, hogy nagyon autonómak lehetünk abban az értelemben, hogy nem vagyunk intézményesítve. Szóval, csak hát az a szépség, ki bejönnek, hogy ezt tőből lenyelte a kapitalizmus, de hát nem persze, most, már elég régen. Az nem is kérdés. És ugye ez igazából ez hívta életre, mint antikultúra, egy olyan második világháború utáni konjunktúra, amely a kapitalizmus idealizálásának az atmoszférájában teremtett volna egy ilyen álmennyországot. És ez nálunk meg ugye a szoci verzióban, de a lényeg az, hogy mint idea, hogy tulajdonképpen, hogyha azt akarom, hogy legyünk metszően pofátlanul őszinték, és döntsünk le minden hazug tabut, eddig tökéletesen rendben van a dolog, csak az a probléma, hogy egyrészt újabb, és lehet mondani, sokszor még hazugabb tabuk emelkedtek fel ezáltal, plusz még egy csomó olyat is lerontott, amit talán nem kellett volna lerontani, mert mondjuk az, hogy család, az továbbra is szerintem az egyik legcsodálatosabb érték. Akkor is, hogyha, mint hogy te magad is írod a egyik dalodban, amit szeretnék is idézni, hogy apu, anyu között nincs minden rendben, meg sok minden le van folytva, meg nem vagyunk őszinték, meg képmutatóak vagyunk, hát még ez is jobb, mint hogy jön a Feri apu, a Mari anyu, a Kati anyu, a Zoli apu, a nem tudom ki, és akkor azt se tudja a gyerek, hogy mi van. Azt nem tudom, hogy a képmutatásnál jobb-e a nem képmutatás. Azt a képzelem, nem képmutatás az inkább, jobb. Igen, tehát hogy inkább arról van szerintem szó, hogy és így a rock and rollhoz odarángat, vagy alapvetően az van, hogy amit mondasz, az szükségszerűen egyfajta kapitalista ideológiának a kapitalizmushoz kapcsolódó ideológiának a kritikája. Mint a Mark Fishernek a kiváló könyve, ami most tavaly talán Magyarországon is megjelent, amelyik éppen a kapitalizmusnak a problematikájára is egy csomó popzenei példával is reflektál. És persze az van, hogy minden kiszolgáltatódik végtére is ennek a végtelen rendszernek, vagy hogy mondjam, amelyikbe a társadalmunk üzemel. És ez úgy képzelem, hogy abban a pillanatban talán már nem egészen rock and rollról beszélünk, hanem már egy iparszerűségről. De ami a rock and rollt életre hívja, és ami hívta, és ami miatt azt gondolod te is, hogy mégiscsak gitárt kell a kezembe fogni és dalokat írni. Az azért mégsem ez a logika, hanem pont az, amiben azt mondod, hogy ragaszkodsz ahhoz az autonóm közléshez. Ez az ideális kép, ez csodálatos. Igen. De ugye arról van szó, hogy ma már szinte másod-harmad generációs világvezető politikusok és bankvezérek azok, akik az Imagine, meg ezt megalapozó dalokon szocializálódtak, és most a globális világot tulajdonképpen hatalmi és pénzügyi és monopolkapitalista eszközökkel építik. Na ezzel mit kezdjünk? Mert ők nem az autonóm és szívből jövő dalokat gitározzák nekünk, hanem a bankszámláinkat felügyelik és betömörítenek olyan közösségi oldalakba, amiben a kontroll minden korábbinál hatalmasabb. Hát ez a kapitalizmus kritikája, amit most mondasz, akkor szükségszerűen az, hogy ezt vagy úgy csinálod, hogy akár rádió műsorokba belemondod a mikrofonba, vagy úgy, hogy dalokat írsz róla, és elgondolod, hogy te magad, mint a magad személyes létezésébe, mennyire vagy érintve ezáltal a világ által. Szóval az a helyzet, hogy azért, hogy
végtére is az van, hogy nem tudunk érintetlenek lenni attól a világtól, amelyik világban benne élünk. Szóval, hogy az a helyzet, az viszont fontos, hogy erre folytonosan reflektáljunk. Szóval mondjuk a 30Y nem véletlenül marad a maga világában egy alapvetően egy sikeres, de továbbra is underground zenekar, hogy nem véletlenül hoztuk létre a magunk független kiadóját, és abban üzemelünk, hogy a menedzsmentünk független menedzsment, és mi magunk üzemeltetjük, szóval, hogy önmagában azt hiszem, hogy mindezen ilyen társadalmi feltételek mentén mégiscsak arra törekszünk, hogy a lehető legautonómabb és a legfüggetlenebb módon legyünk jelen abban a térben, amiben belezenélünk. Igen, most elmenjünk egy kicsit zenélni, és ez egyben sajnos a Spirit FM rádió műsor végét jelenti, de a podcastnak nem jelenti a végét, mert a közösségi oldalakon ezt a beszélgetést teljes terjedelemben fogjátok tudni meghallgatni, és azért is ajánlom, hogy ezt tegyétek, mert most jövünk majd a Beck Zoli, illetve 30Y dal elemzésekkel, amelyek még az eddigieknél is izgalmasabbak lesznek, de reméljük ez is az volt. És akkor most egy újabb 30Y dallal jönnénk, aminek az lesz a címe, hogy Azt hittem érdemes, és ez egy nagyon nézett dal a YouTube-on. Folytatjuk a Rocktérítő Pluszt Beck Zolival, és miután az Azt hittem érdemes dal önmagáról beszél, ezért annak az elemzésében most már nem is bocsátkoznék bele, helyette egy nagyon meredek dallal szeretnék foglalkozni, a Cipeld helyettemmel, amelyet stílusosan be is olvasnék, hiszen nem te vagy az első szerző itt, akinek ugye a verseit beolvasjuk, és így lehet igazából elmélkedni, nem is elemezni, csak elmélkedni. Jobb lett volna nem megtalálni, vagy megtalálni, de ott hagyni, fel se venni. Én nem akarok többet kagylóból láncot, nekem már ne legyen a múltam semmi. Vannak családi képek, amiken apám emeli boldogan magasba a fiát. Mi tényleg ezek voltunk. Persze nevet komolyan. Az apám verte az anyámat, az meg nem mondta neki, hogy elhagylak, most már és átköltözött a szomszéd szobába. Apám meg Jackie után kapott, és az előszobából még a hát fölött olyat mondott neki, az anyám meg rácsapta az ajtót, és apám megint mondta most már hangosabban, és akkor... És ezt visszhangozták a lépcsőházban a lemállott, szétázott mocskos falak. Az apám mocskos, ő inkább a felhő, az anyám meg ott mögötte a nap. Új, de szép. És ezt visszhangozták a lépcsőházban a lemállott, szétázott mocskos falak. Az apám mocskos, ő inkább a felhő, az anyám meg az ott mögötte a nap. És most nem is az érdekel, hogy a saját gyerekkorod, de erről is nyugodtan beszélhetsz, csak ennél jobban érdekel az általános, hogy az ebben a versben tökéletesen lelepleződik, amit az előbb mondtál a kockázatvállaló versírásról, és ez maximálisan, és ezért is szép, és hat, de szóval például ilyen körülmények között miért igaz mégis az a mondat is, hogy azért mi tényleg ezek voltunk, és előtte egy idillibb világot írsz, így is azért egy édeskés emlékek vannak, és így is szeretet köt mind a két szülőhöz. Úgy mondanám talán, hogy például a rock'n'rollnak az egyik csodája, ami persze mondjuk alkotni valamitnak a legnagyobb csodája az, hogy végtére is lehetőséget teremt arra, hogy az az egyes szám első személy, aki megszólal benne, az egyébként miközben felteszi a lehetőségét annak, hogy egybeessen veled, távolságot is tarthatsz tőle azáltal, hogy nem esik veled egybe. Szóval, hogy így mondanám, hogy az élettörténetem az nem esik egybe a dalaim történetével. Ez ilyen tekintetben egy szerencsés helyzet, vagy hogy mondjam, az én szüleim nem váltak el, például sosem verte apám anyámat, és sorolhatnám. De jó. Tehát, hogy önmagában viszont nagyon sokan, akik ezt a dalt szeretik, azok átélték ezt, igen, és ezért. És azt gondolom közben, hogy úgy mondanám, hogy nem
hogy nem nagyon, így mondom, nem nagyon, a 30 Y jellemzően nem olyan zenekar, a dalait tekintve sem, ami folytonosan valami erős társadalmi közléseket hoz létre a társadalmi közösségekre vonatkozóan. Viszont olyan, amelyik nagyon erős társadalom kritikával él abban a tekintetben, hogy ezekben a mikrotörténetekben mégis a társadalom individuumainak, egy családnak, egy apának, egy anyának, egy gyereknek, és a többi, az élettörténeteit, vagy a mit tudom én, a próbálja valahogyan megragadni. És ez a dal valószínűleg a Cipelt helyettem, amelyik szerintem félig meddig egy az alkotói egzisztenciának is a kérdése, jobb lett volna nem megtalálni, vagy megtalálni, de ott hagyni, fel se venni gesztusa, az voltaképpen az, hogy végtére mégis az történik, hogy akárhogy is itt állok, mondjuk így most képzeljük el, itt állok a színpadon, akkor mégiscsak az a vállalásom, hogy ami forog bennem, azt a teljes kockázatával itten föl kell tárnom. Különben ha elhamisodok. Érdekel, így és ez... Erről ez a kockázatvállalás fut bele tulajdonképpen egy ilyen családtörténetbe, amelyik történetet ez a dal valahogyan elmesél. Szintén nagyon kockázatvállaló egyébként ebből a szempontból, az azt hittem érdemes, és nem olvasom most fel, mert elhangzott, de arra azért kitérnék, hogy ugye eszenciálisan arról szól, hogy nagyon vágyjuk a dicsőséget, és a glória viszont belecsúszik, és már hullahopkarikává válik, és emiatt túl széles helyre van szükségünk, hogy egyáltalán elférjünk a járdán, és a legnagyobb sluszba én benne az, hogy azt szeretnénk, hogy anyánk, apánk ezt látna, és ehhez tapsoljon. Szóval miért van bennünk az, hogy vágyunk a dicsőségre, a megdicsőlésre, és leginkább azt szeretjük, hogyha a környezetünk elismerését vívja ki a dicsőségünk. Hát azt hiszem, hogy önmagában az, hogy az, hogy valamiféle visszaigazolásokat kapjunk arra, amit csinálunk, vagy arra valahogyan reflektáljon az a világ, amiben csináljuk, vagy hogy mondjam, az szerintem mindannyiunknak így nagyon fontos. Az meg szükségszerű, hogy van egy csomó olyan frusztrációnk, amit hordunk magunkban, vagy mit tudom én, ilyen tekintetben szinte egy kedves író barátomat idézném, hogy azt mondja, hogy bármennyire is fikciós egy történet, mindennek van egy olyas, de azt mondta H. János, azt mondta egyszer, hogy bármennyire fikciós is egy történet, mégiscsak neki kell vetni a valóságnak a hátunkat. Szóval, hogy az a helyzet, hogy egyszerűen az van, hogy minden fikciós történetben benne kell, hogy álljunk valamilyen valóság elemmel. Mondjuk éppenséggel az Azt hittem érdemesnek van autobiografikusan valós eleme, például az, hogy tényleg jártam Szentesre gimnáziumba, és tényleg egy év után onnan el kellett jönnöm. Tehát, hogy... Persze. De nem csak ez, hanem az egész, csak anélkül, hogy te átélted volna, de megvan a személyesség. Igen, szóval egyszerűen... Átélhetted volna. Igen. Tehát, hogy ez a fal, úgyhogy talán ezt gondolom összességében arról, amit egy dal jelent, hogy egy dalhoz oda kell állni, vagy hogy mondjam, és nem lehet mögüle kilépni. Szóval, hogy mit tudom, például nagyon bő repertoárral turnézik a 30 Y, nagyon sok dalt játszunk, vagy tudunk játszani színpadkészen, de jóval kevesebbet játszunk el nyilván a koncerteken, vagy hogy mondjam. És törekszünk is arra, hogy egy ilyen turné szakaszba, éppen most szombaton kezdjük, egy turné szakaszba nagyjából 40-50 dal tudjon utazni, amiből 18-20-nál többet nem tudunk eljátszani egy este. Persze. De nem az van, hogy egy darab szabott programmal megyünk, pont azért, hogy ne legyen olyan, hogy olyan dalt kell játszanunk, ami mögé nem tudunk mögé állni aznap. És világos. Mindig aznap találjuk ki, hogy ma mik azok a dalok, amelyek a számunkra igazságként, aznapi igazságként ott van, vagy ami, hogy mondjam, mert tulajdonképpen, és ezt mondanám talán a kockázatának. Mert fluid a valóság, nem statikus. Igen, meg hogy hiheted egy dalról, hogy az egy jó dal, meg tudod azt is, hogy fontos, akár az egész, mit tudom én, a zenekari életmű számára, ez egy fontos dal, meg mit tudom én, de adott időpillanatban egyszerűen azt érzed, hogy jó,
jó szolgáltató zenészként el tudod játszani, de nem tudsz mögé állni a teljes valóddal. És nekünk az a dolgunk, és szerintem a rock'n'rollt, ha már látod, visszaforogok oda, a rock'n'rollnak a rock'n'rollt, a nem rock'n'rolltól az talán a számomra az különbözteti meg, és a rock'n'rollat tulajdonképpen ezt most, hogy rock'n'rollnak, undergroundnak, vagy nem tudom minek nevezünk, sokféle dolognak. Valahogy azt érzem, hogy az különbözteti meg, és ezért hiszek tulajdonképpen abban a rock'n'rollban, amelyik arra vállalkozik, hogy mindig hitelesen akar közölni, mindig hiteles közlést akar létrehozni, amihez oda lehet állni. Hogy nem szórakoztatni megy a zenekar egy koncerten. Igen. Igen, nem, szóval nem vendéglátózás, bár az kétségtelen, annak is vannak nagyon igényes nem és kiművelt. Nem is kérdés, tehát ez nyilván nem egy érték hierarchiát akarok húzni. Igen, hanem ehhez, amit rock'n'roll, vagy undergroundnak, vagy valamilyen önerős művészetnek hívunk, ennek a legfőbb ismérve nem az úgynevezett szakmabeliség, vagy valami mesterségbeli kiművelt tudás, hanem az autenticitás, az ott lévőség, a jelen valóság. Igen, ez szerintem ez a jelen lenni a színpadon. Ez az alapvető kérdés. Na még gyorsan, hagyj kerüljön sor egy-két még verse. Szóval az utca, ahol él, csak egy rövid részlet, azért vagy te a saját szavaidnak strébere, spionja, hazugja, árulása, magadnak ismétlett folyton, mégis mást ítélsz örök hallgatásra. Kommentáld, légy szíves. Hát a megszólaláshoz való viszonyról szól biztosan, vagy gondolom, hogy valami ilyesmi az bennem mindig. De hogy a saját szavaid árulása, tehát hogy ebbe azért eléggé benne van az, hogy nagyon sokszor mondunk ki olyat, ami nincs. És nagyon sokszor mondunk ki olyat, nem azért nincs, mert tényszerűen nincs, más a tény, és más a való. Tehát hogy a valójában nincs, tényszerűen esetleg van. De hogy nagyon sokszor áruljuk el azt, akik igazán vagyunk, és ezért sok ember írtatos erőfeszítés, hogy ne váljon másolattá az ember. Igen, hát önmagában azt hiszem az, hogy eleve az a belátás, hogy az a belátás van talán ebben a szövegben, nem is tudom, de az a belátás is benne van ebben a szövegben valószínűleg, hogy nagyon erős, nem lehet mit csinálni, végtére is belátom, hogy bizonyos pillanatokban túl erős kontroll alatt tartom azokat a szavakat, amelyekkel bánok. És mivel van efféle hozzáértésünk, hiszen ezzel foglalkozunk, vagy hogy mondjam, ebből aztán az is van, hogy olykor ez az erős kontroll alatt tartás el is hamisítja azt, amit mondunk. Te ismered azt a Zsoltár idézetet, hogy csecsemők és csesszopók szájával szereztél dicsőséget? Ez azért van, szerintem, mert pontosan ezért, mert néha a felnőtt beszéd már annyira kiüresedik, hogy Isten azt mondja, hogy akkor inkább egy gyerek gügyögése. Igen, az egy tiszta, reflektálatlan állítás, vagy igen. Hogy mondjam, vagy világ. Igen, Ézsaiásban is van az, hogy dadogó ajakkal szóltam a néphez, mert az életvitelük szabályra szabály, itt egy kicsi, ott egy kicsi, megszorítások, törvények láncolatává vált, és ezért dadogó ajakkal szóltam a néphez. Igen, talán mondom, valami efféle van benne, nem úgy mondanám, hogy nem feltétlenül ezzel a transzcendens erővel, de valószínűleg az van ebben, hogy mégiscsak folytonos kérdőjeleket teszek ki magamra vonatkozóan, a magam megszólalására vonatkozóan, amikor a leginkább érvényesnek és igaznak gondolom azt, amit mondok, akkor sem tehetem azt meg, hogy ezt reflektálatlanul hagyom. Szóval, hogy rá kell tekintenem arra, amit mondok, és olykor akár saját magamat is elárulom a magam mondataival. Szóval nyilván ez a helyzet. Az pedig, hogy egy ilyen narratívának a birtokosai leszünk, például egy mikrofonba beszélhetünk, vagy bele kiabálhatunk, míg mások nem kiabálhatnak bele, az mégiscsak az, hogy ahogy a szöveg mondja, szóval, hogy mégiscsak az van, hogy mást ítélsz örök hallgatásra. Szóval az a helyzet, hogy a mikrofon a tiéd, és be kell látnod, hogy végül te beszélsz, és akármennyire is akarod ezt pluralizálni, mégis te beszélsz ebbe a mikrofonba. Jó, de mondjuk azt szerintem nem is kell okvetlenül demokratizálni, hogy mindenki
ugyanannyit beszéljen, mert nem biztos, hogy mindenkinek kell ugyanannyit beszélni. Ezzel nem akarom Ez egy másik ügy, de... előadó művészetet fetisizálni, csak tényleg vannak emberek, akik nem is érzik jól magukat abban a szituációban. Kezükbe adod a mikrofont, és elmenekülnek. Tehát akkor már jobb, hogyha valaki ott van. Szóval, hát tengernyi lenne a merítés, de sajnos be kell most fejeznünk ezt a műsort, de talán majd egyszer még más formában folytatjuk. Beck Zoli volt a vendégem a Rocktérítő Pluszban, és aki nem hiszi, hogy az egyik legjobb szövegír, és akkor még nem beszéltünk itt arról, hogy, hogy mennyire néha Cseh Tamás Bereményi világot idéző, a, például a, amit ugye a lovas is nagyon szeret alkalmazni, ezek a sortörések, meg áthajlások, hogy, hogy és mennyire, milyen jelentőséggel bír, hogy, hogy vége van egy sornak, következik egy, egy szünet, és a következő sor elején van folytatva a gondolat. Ez egyébként szerintem az egyik legzseniálisabban az Ernő bátyja című dalban van, ahol olyan jelentéssel bír ez a, ez a szünet, hogy csak na. De hát azt kérem, hogy hallgassátok meg, és ítéljétek meg magatok. Ez volt a Rocktérítő Plusz, és folytatjuk a műsor és gondolatfolyamot.